Sziasztok! A mai videó ismét egy beszélgetős videó lesz, mert ti kértétek, hogy legyen egy kérdez-felelet vlog részem is, úgyhogy ma 10 kérdésre válaszolok nektek. Az első kérdés, ez egy igen alapkérdés, a sikeredett tőletek, hogy hány éves vagyok, és hol nőttem fel. Konkrétan 1991. október 4-én születtem, úgyhogy őszilány vagyok, és Bonyhádon. Ez Tolna megyében van, nem tudom hányan ismeritek. Ott nőttem fel, gimnáziumtól kezdve pedig Pécsen élek, ide jártam gimibe, itt tanultam szakmát, és most itt is dolgozom. Van egy bátyám, aki 7 évvel idősebb nálam, ő viszont nem Magyarországon él, a szüleimet pedig elég gyakran látogatom Bonyhádra, úgyhogy ebben a kis régióban éldegélek. Sokatok ezzel meglepődik, mert amikor felkértek fotózásra, akkor meglepődtök, hogy nem budapesti vagyok, ugye fotózások általában ott zajlanak. A második kérdésetek pedig az volt, hogy hogyan jött az életemben, mikor kezdtem el modellkedni. Ezt már itt-ott több platformon megválaszoltam, viszont még mindig felmerül bennetek. 2016-ban kezdtem el foglalkozni a fotózással, illetve a modellkedéssel. Egy fotózásra mentem el sminkesként, ahol a kedves fotós úgy gondolta, hogy fotogén vagyok, és felkért egy fotózásra, amit meg is ejtettünk 1-2 hónapra rá felkérésétől. Ő most már a férjem, és itt tenném hozzá, hogy nem. Nem azért kért fel fotózásra, amiért sokan gondoljátok. Ott még nem történt semmi. Szóval itt indult el a modell karrierem, elkezdtünk fotózni, és ez alapján egyre többen kértek fel engem. Mások is meglátták az ő fotóit, először ugye nyilván TFCD alapon, aztán utána jöttek sorba, amit én tök élveztem, és mindig egyre jobb akartam lenni, úgyhogy azóta is folyamatosan az életem része. Viszont úgy a legaktívabbat, talán az elmúlt 2-3 évet mondanám, ez úgy igazán pörgős volt, és remélem még az is lesz egy jó darabig. Kicsit puskázok. A harmadik kérdésetek, hogy mivel foglalkozom, hogy csak a modellkedés az életem része, vagy mi a szakmám, mit tanultam. Több szakmám van, az egyik kozmetikus és sminkes vagyok, ugye, ahogy ezt előbb hallhattátok. Van egy egészségügyi végzettségem, egészségügyi képalkotó, sugárterápiás asszisztens és nukleáris medicinás asszisztens a végzettségem. Egészségügyben nem dolgoztam, csak amíg tanultam, addig vettem részt gyakorlatokon, és kozmetikusként dolgoztam. Most már egy jó ideje egy orvosesztétikai központban dolgozom. Itt egészségügyi asszisztensként, terapeutaként, testkezelőként és sminktetoválóként, amit nagyon-nagyon szeretek. Ez egy napi 8 órás munka lenne, de ugye nagyon egy szerelem ez a része is az életemnek, úgyhogy rengeteget foglalkozom ezzel, ezért a fotózásokra nagyrészt hétvégén jut időm. Szóval Isten igazából ötvözöm az egészségügyet és a szépészetet. Ezt a kettőt gyúrtam össze, és most ez az, amit úgy nem tudnék képzelni jobbat az életemben. A következő 4. kérdésetek, hogy mit sportolok. Sok mindent kipróbáltam, a tipik konditeremben járástól, a sok-sok kardió, súlyzós edzés, kapuéráztam is, rúttáncoltam is, lovagoltam, egészen pici korom óta, körülbelül 6-7 éves korom óta nagyon sokáig lovagoltam, viszont most, hogy hallhattátok, hogy nagyon sokat dolgozom, és még hétvégén is ugye ezek a fotózások ugye elviszik az időmet, nagyon nem tudtam beépíteni az életembe már a lovaglást,
úgyhogy az teljesen sajnos elengedtem. Ami most az életem része, és nagyon-nagyon szeretem, az a pilates. Egyrészt nagyon jót tesz a tartásnak is, tök jó, hogy amikor dolgozom, akkor akár tetoválok, akár magát a testkezeléseket, vagy ezeket csinálom, akkor a derekamnak, hátamnak, igen, nekem is jót tesz ez, illetve a modellkedésnél is. Nem utolsó sorban ez, amikor ki kell tartani egy pózt, ez nagyon-nagyon sokat számít, és imádom. Valószínű erről is lesz majd egy rész, amit itt megnézhettek, hogy miről is szól egy ilyen edzés. 5. kérdés, hogy mi volt eddig a kedvenc fotózásom? Ez azért egy kicsit nehéz, mert mindig az éppen zajló fotózás a kedvencem, hogy úgy mondjam. De mindegyikbe úgy igazán bele tudom élni magam, és hál' Istennek vagyok olyan helyzetben, hogy meg tudom válogatni azt, hogy milyen fotózásra megyek el, vagy mit vállalok el, és az összes nagyon tetszik, az összeset nagyon szeretem, mindig éppen amiben benne vagyok, és ami zajlik, amiben beleélem magam maximálisan, az a kedvencem, de ha egyet ki kell emelni, az egyértelműen a legelső fotózásom, ami annak ellenére, hogy nagyon újdonság volt, és amiről hallhattatok már ugye itt több vloggal ezelőtt, mégis az, ami úgy mindig megdobban a szívem, amikor rágondolok, és az etalon, a nagy kedvenc. A 6. kérdés, ezt is többen kérdeztétek, hogy ért-e negativitás az aktfotózás miatt, vagy bármi bántalmazás, hogy kerestek-e meg olyan fotósok, akik mondjuk nem éppen a szakmából jöttek. Nem. Tehát hál' Istennek engem ezek elkerültek, és sikerült szinte 99,9%-ban olyan fotósokkal dolgoznom együtt, akik nagyon tehetségesek is, nagyon odafigyelnek arra is, hogy milyen maga a modell, tehát milyen a másik oldalon, úgyhogy ebből a szempontból egyáltalán nem. Azért egy-két poén még a mai napig elhangzik itt-ott, hogy fényképezőt lehet, biztos majd le akarsz vetközni, stb. Tehát, hogy ezek a poénok így lehet, hogy másnak nagyon viccesek, de nekem annyira nem. Egy-egy olyan kedves barátnő jegyezte meg még annó, hogy ez a feltűnési vízketegség ne továbbja, meg hogy ez már soft pornó kategória. Igazából ezzel úgy nagyon nem tudok mit kezdeni. Akkor éppen megviselnek mindig ezek a dolgok, de úgy gondolom, hogy ez nem említhető negatívumnak ebben a dologban, mert sokkal több a pozitív visszajelzés, és megmondom őszintén, tök élvezem ezeket a művészi akt fotózásokat, és ezeket a finom nőies fotózásokat, én magam is az egyik kedvenc témám, és több pozitívumot kapok, mint negatívumot. Azt mondja, hol is tartunk. 7. kérdés, hát ez nem biztos, hogy konkrétan csak nekem jött, sőt biztos, ez, hogy egy fotós mivel készüljön, hogyha akár egy privát portfólióbővítésre, vagy egy workshopra akar jönni hozzám először. Hát magával. Tehát legyen egy fényképezőgépe, és ezt mi teljes mértékben mindig személyre szabottan csináljuk. Mondjuk teszem föl egy ilyen privát portfólió bővítést, hogyha igénye van rá, akkor ugye akár fényformálóktól kezdve az objektívig mindent igyekszünk mutatni, tanítani, adni, de amilyen van, azzal igyekszünk dolgozni, hiszen ő azt fogja használni. És ez tényleg teljesen személyre szabottan megy, úgyhogy igazából semmivel nem kell készülnöd, csak gyere el. A 8. kérdés, hogy mi az, amire én még vágynék, vagy miben próbálnám még ki magam fotózás terén. Hát,
nagyon sok fotózás van mögöttem, és itt az egészen a fashion mennyasszonyi témától elindulva a fine art portrén, az aktfotózás, mindig van egy-egy olyan, amiről úgy inspirálódok, és ami úgy megtetszik. Most egyetlen egy ilyen téma van, ami talán úgy mindig is vissza fog köszönni, és szeretném, na ilyenem még nincs. Ez az igazi klasszik, retro, vagy ez az old Hollywood stílus, hogy úgy mondjam. Ez az igazán klasszikus nőies smink, az az öltözet, fekete-fehér fotó, tehát, hogy gyönyörű ékszerek, ez a nőiességről szól, de mégis ez az old Hollywood stílus. Most éppen ez, amiben szívesen kipróbálnám magam. 9. kérdés. No, ezt is többen kérdezitek időről időre, csak nem tudom, hogy erről így még tényleg beszéljek-e, de most azért úgy nyomatékosan akkor oké, lesz szerintem ilyen videó is, hogy beszéljek a betegségemről, illetve többen kérdezgettek, hogy meggyógyultam-e, mi újság, hogy vagyok. A betegségem, aki esetleg nem tudná, vagy hát nem szeretem így mondani, hogy betegségem, mert nem akarnám ezt így birtokolni, hanem a betegség, ami felütötte fejét nálam 2 éve, másfél, a melanóma, ami a bőrrák. Volt ebből ugye egy nagyobb horderejű műtétem, kampányt is indítottam ezzel kapcsolatban, szerepeltem tévében, rádióban, újságban, több platformon, próbáltam ezt maximálisan a világ elé tárni, hogy ez egy milyen komoly betegség, és hogy aki teheti, az igenis figyeljen oda rá. Még mindig magamon viselem ennek a nyomát, és hát meggyógyultam el, erre nem tudok válaszolni. Tehát, hogy ez nem ilyen egyszerű, ez nem egy fekete-fehér. 5 éven keresztül járok 3 havonta onkológus bőrgyógyászhoz, hát hogy ez nekem folyamatosan az életem része, fél évente van egy nagy kontrollom, mert a melanóma az, aki nem tudja, nem az a bőrrák, vagy ez a rossz indulatú dolog, ami egyszer itt üti fel magát, aztán itt, és akkor majd kivesszük, hanem ő befele szór áttétet, és igen, fél évente ezzel keményen szembe kell néznem, hogy vajon van-e most bent valami rosszaság, valami áttét. Ez egy nagyon-nagyon nehéz dolog lelkileg, és maximálisan próbálom ezt pozitívan nézni, és előre menni, de emberből vagyok. Úgyhogy ha szeretnétek, egy picit beszélek majd erről is, ezt majd nem tudom, akár hogyan tudassátok velem, hogy szeretnétek egy kicsit talán szomorkásabb részt, mert az úgy bennem is elindít egy kis szomorkásabb dolgot. De hozzátenném, hogy jól érzem magam, tehát jól vagyok, ebben nem vagyok én így belecsavarodva, hogy akkor úristen, és nem hangoztatom, hogy én most már pedig rákos vagyok. Voltam, műtöttek, nem nevezném magam betegnek. Kontroll alatt vagyok. És akkor eljöttünk a 10. kérdéshez, hogy még miről fog szólni ez a YouTube csatorna, tehát hogy lesz-e akár ilyen személyesebb tartalom. Hát lesz, hogyha szeretnétek. Ugye személyesebb tartalomnak mondanám ezt is, amiről előbb beszéltem. Személyesebb tartalom az is, hogy például mit sportolok, mert azt is kértétek, hogy ezt is mutassam be, hogy miből áll ez a pilates dolog. Szólhat még a csatorna olyasmiről, amit legalábbis mi tervezünk, hogy utazásainkról, merre szeretünk menni, mit szeretünk csinálni, oktatásról, ugye tudjátok, hogy a párom fotós, úgyhogy lesz még biztos, hogy több ilyen is. Arra is jöhetnek ötletek tőletek, hogy mit látnátok szívesen, de más fotóssal is lesz, beszélgetős videók is lehetnek, illetve, hogy hogyan tudtok a részesévé válni a YouTube csatornámnak. Hát bárhogy. Megegyezés szerint. Tehát nyugodtan akár megkereshetek ilyennel is, fotósként is, modellként is,
várom az ötleteket, tényleg nem harapok, ez most nem egy olyan csatorna, hogy már pedig ez csak én és rólam szól, hanem tök szívesen beszélgetek bárkivel, vagy hallgatok meg tanácsokat, akár itt is ülhetne mellettem most bárki. Úgyhogy, ha ilyenre is van igény, akkor nagyon szívesen. Személy szerint jobban szeretem, hogyha írásos alapon kerestek meg, mert ahogy mondtam is, non-stop megyek körbe, úgyhogy ott egyszer majd válaszolni fogok, és köszönöm. Úgyhogy nyugodtan tényleg írjatok. Ez a mai vlog erről szólt. Remélem ez is tetszett, és iratkozzatok fel ismételten, kérlek titeket, ez most nekem tényleg nagy segítség, ha feliratkoztok, és nem csak néztek, úgyhogy nem tartsam eddig, csak úgy és köszönöm, hogy itt voltatok ma is velem. Sziasztok!